3 láda egy nyári, 2 láda ilyen exkluzív évelő törpecserét, amivel kicsit így fel lehet vidítani az egészet, és hozunk egy pár zsák szarvasmaradrágyát, jó, egy kicsit a tápanyagot, jó? Az a lényeg, hogy addigra, ami elszalad, az visszaverják, mindent kicsit megigazítsanak, legyen gyommmentes, legyen kitakarítva, és előző nap legyen jó belocsolva, jó, kicsit föllazítva, hogy így rendben legyenek a dolgok. Akkor rakjuk ki a növényeket, jó? Egyelőre ne kezdjük el ültetni, csak rakjuk ki oda, ahova szeretnénk elültetni, jó? Megfújjuk a növényt, kiszedjük ebből a kis cserepecskéből, és utána egy tápanyaggolyót teszünk be, pont annyi tápanyaggolyónk van ahány kis növényünk. Minden növény alá bedobunk egy tápanyaggolyót, és utána szépen beültetjük, hát hogy arra figyeljünk, hogy ugye ne ássuk el nagyon. Virágok ültetésével ez egy nagyon szép, hagyományos magyar kertnek tűnik nekem a növényeket tekintve. Örülök, hogy a zugló előkertjeinek a különböző típusai is megjelennek, ezt korábban nem gondoltam. Fontosnak tartom azt, hogy a második generáció is láthassa ezt a kis lenyomat, ezért is hoztam el és készítettem fel korábban, hogy megyünk virágot ültetni, és ez neki nagyon, nagyon tetszett neki, hogy elmehetünk virágot ültetni, és eljön ide Zuglóba, és ezt mondogatta így alig bő 2 évesen. Remélem, hogy megmarad benne valamilyen emlékkép arra, és utána ő maga tudja ezt a saját felnövő generációinak továbbadni. Nagyon szeretném, ha Zugló szép lenne, és inkább a építésén vagyok, mint a rombolásán, ezzel is példát szeretnék mutatni. Gyerekek járnak itt az iskolába, játszótérre, kis óvodások, és mindig megállnak és gyönyörködnek, hogy milyen szép virág, és megsimogatják, leleszednek egyet, gyönyörködnek, és nagyon szépen köszönöm a polgármester úrnak, hogy ezt a lehetőséget adta az zuglói lakosoknak, hogy szebb legyen a házak előtt a kert. A szerszámokat a Fiszkász biztosította. A növényeket a Borhi Kertészet szállította. Az utcafrontépítéshez szükséges díszköveket és kiegészítőket a Decostones biztosította. Együttműködő médiapartnerünk az édenkert.hu, a legnagyobb magyar kertészeti portál. Kövessen nyomon ön is a Virágzó Zugló programot a kertész.blog.hu-n, a Facebookon és a virágzózugló.hu oldalon.